Üdv mindenkinek! Nos, hát ezt a kis videót azért csináltam, mert a Facebookos oldalon már be lett ígérve, hogy megmutatjuk ezeknek a nagynyomású petróleum lámpáknak a beüzemelését, működtetését és működési elvét. Hát csapjunk is a közepébe. Nos, hát az üzemeltetéshez kell ugye maga a lámpa, kell majd hozzá egy ilyen kis harisnya, úgynevezett harisnya. Ezt majd ki fogjuk égetni. Annyit kell tudni róla, nagyon kell vigyázni, könnyen sérül, úgyhogy ebben a kapcsolatban majd még elmondom a dolgokat. Kell hozzá majd egy ilyen adagoló, ha van, ha nincs, az sem baj, majd elmondom, hogy mit kell csinálni, és ugye kell hozzá egy tűzgyújtó eszköz, ami már ugye nem kovakő, mint régen volt, hanem egy ilyen kis öngyújtó. Na hát akkor szedjük szét a kis szerkentyűt, és elmondom, hogy micsoda. Közben sajnos zoomolgatni fog ez a átok telefon, de nem probléma, a lényeget úgyis mindenki majd látja. Egy ilyen kis bajonett záras teteje van neki, amit könnyedén le tudunk szedni. A reduktort pedig egy ilyen kis dísz kör alakú valami takarja el a szem elől. Ezt is le tudjuk szedni könnyedén. A reduktort úgy tudjuk leszedni, hogy az oldalán lévő kis fülecskéket kinyomjuk oldalra, így, és már is leszedhetőbbé válik a reduktor. Ennek az a szerepe, hogy a tartályban lévő nagy nyomású üzemanyagot a nyomását lecsökkentse. Erre pedig azért van szükség, hogy a lámpa fénye az állandó legyen, és hogy ne szakadjon szét a harisnya a nagy nyomás miatt. A reduktor végén helyezkedik el a porcelánfej, égőfej, amire majd rárögzítjük a harisnyát, és ezen is fogjuk majd kiégetni egyébként. Úgyhogy ez így néz ki, ez a kis ketyere. Van egy cső benne. Amúgy ugyanazon az elvön működik, mint voltak régen a konyhákban, meg a fürdőszobákban lévő gázmelegítők, tehát egy roppant egyszerű kis szerkentyű. Akkor mutatom tovább. A lámpában van még egy ilyen kis üveg, ami arra szolgál, hogy a lámpa fényét a vihar ne fújja el. Ez a tartály, ebbe fogjuk beleönteni az üzemanyagot, a petróleumot, amit itt kell majd beönteni. Ezen van egy kis csavar, ami szelepként szolgál. Amikor a lámpát kikapcsoljuk, akkor majd ezt a kis csavart ki kell nyitni. Amúgy zárt állapotba kell tartani, tehát rá kell húzni a csavart, ez az alapállapot. A pumpával fogjuk majd az üzemanyagot nyomás alá helyezni, ami azért kell, hogy az üzemanyag fel tudjon majd jutni ezen a kis csövön keresztül a dűzniig, ami itt van a tetején. A dűznit pedig ezzel a kis ketyerével tudjuk majd fölle mozgatni, vagyis hát nyitni, zárni, ezáltal az üzemanyag feljut a csőbe, vagy pedig ha elzárjuk, akkor nem jut föl. A lámpa alján helyezkedik el ez a kis tányér, ebbe fogjuk majd beönteni a denszes spiritust, alkoholt, vagy hát azt a bizonyos éghető anyagot, amit alkalmasnak találunk rá. A lényeg az, hogy ne robbanjon, mert abból csak problémánk fog adódni. Úgyhogy nagy vonalakban ennyit kell hirtelen elmondani róla, és a folytatás pedig magát a beüzemelést fogja bemutatni. Az előző videóban a nagynyomású petróleum gázlámpának az alkatrészeit mondtam el, hogy mire való, most pedig a működési elvét nagyon röviden. Tehát a lényeg az, hogy a tartályban lévő üzemanyagot ezzel a pumpával kell nagy nyomás alá helyezni, ezt pedig azért kell elvégezni, hogy az üzemanyag csőbe fölkerüljön az üzemanyag,
az üzemanyag csövön keresztül eljusson a dűznéig, ahol egy tű helyezkedik el, amit ezzel a kis karral kell, a karnak a tekerésével kell nyitni, avagy zárni. Ha kinyitjuk, az üzemanyag fölkerül a reduktorba, ezen a kis lyukon keresztül, és a reduktornak ez a része, ez a kis vájat, ez azt a célt szolgálja, tehát kettős célja van, hogy egyszer a nyomást lecsökkentse, szabályozza, a másik célja pedig az, hogy az üzemanyagot keverje a levegővel. És az így keletkezett elegy, tehát keverék bekerül ebbe a csőbe, és a cső végén pedig van ez a kis porcelán, aminek a nyílásain keresztül, ezeken a kis apró lyukakon keresztül a üzemanyag bekerül ebbe a harisnyába. A további működési elv pedig az, hogy ebbe a kis tányérba, hogyha belerakunk éghető anyagot, és azt meggyújtjuk, akkor ezt a csövet fölmelegíti, ahol a petróleum üzemanyag folyékony halmazállapotúból gázhalmazállapotúvá alakul át. Ez a gázhalmazállapotú gáz itt a kis dűznin keresztül, ugye, ahogy mondtam, ha megnyitjuk a kis csapocskát, akkor fölkerül a reduktorba, a reduktorból bekerül a fejbe, a fejből pedig a harisnyába. És a lényeg az, hogy amikor a harisnya fölmelegszik és izzásba kerül, akkor a harisnya felületén lévő izzás átalakul fénnyé. Tehát röviden ennyi a működési elve ennek a lámpának. Most első lépésként megmutatom, hogy kell fölrakni a harisnyát a reduktorra. Kibontjuk szépen a zacskót. Így néz ki a harisnyánk. Kicsit széthúzzuk. Ráhúzzuk, még egyszer körbehúzzuk rajta, hogy stabilabban álljon. Egy kicsit meghúzzuk, de nagyon óvatosan, mert könnyen elszakad. Meghúztuk. Megigazítjuk. És az alját egy kicsit így meg kell húzni, hogy valamiféle formát öltsön a dolog. Ennyi. Amikor ez megvan, akkor a két végét elvágjuk szépen, és belehelyezzük a lámpába magába. Tehát, ugyanakkor a lámpát. Így.
így néz ki. Tehát benne van a cuccos. És most akkor megmutatom a beüzemelést. Hát én már mondjuk rutinosnak számítok a beüzemelésbe, úgyhogy ezt, hogy szobába csinálja valaki, nem igen ajánlom. Én most azért csinálom így, hogy ne fújjon a szél, és hogy nyugodt körülmények között tudjam megmutatni. Nos tehát, akkor, ahogy mondtam, ebbe beöntött üzemanyagot, vagyis hát delszeszt beöntjük ezen a kis nyíláson keresztül a kis tányérkába. Ez most megtörtént, tehát a harisnyát már beleraktam a készülékbe. Még öntök bele egy kicsit, nem sokat, de azért még egy picit megkínálom. Igen, ez sem olyan egyszerű. Égni. És a harisnya kiégetése, az pedig történhet most a beüzemeléssel és a üzemanyag csőnek a felhevítésével együtt. Tehát így. Hopp, és már ég is. Lehet látni, hogy a harisnyák elkezdett égni. Jó esetben szépen ég le, és formás alakja lesz. Majd meglátjuk. Lehet látni, hogy szépen lassan elégeti önmagát. No, ez már úgy sikerült is. Közben elkezdjük pumpálni úgy, hogy elzárjuk a beöntő nyílást. Tehát szépen lassan pumpálgatjuk. Közben ő hevíti föl a kis csövecskét, amiről már beszéltem. Lehet bátran pumpálgatni. Addig nyugodtan pumpálgathatjuk, amíg ég benne a szesz. Már érzem, hogy egyre nehezebben megy a felpumpálás közben. Gyönyörű szépen ízzik ki a harisnya. Most gyönyörű szépen kifehéredett. És kinyitom a szelepet. Most kiderül, hogy sikerült-e vagy nem. És látható, hogy gyönyörű szépen világít. Tehát sikerült. Na most egyetlen egy dolgot el kell, hogy áruljak, hogy amikor már megy a lámpa, és amikor már világít,
akkor ez a kis csapocska, amivel adagoljuk az üzemanyagot, ez nem arra szolgál, hogy a fényerőt ebben állítgassuk, hanem ezt teljes egészében ki kell nyitni. És ez azért van, mert elég veszélyes dolog az, hogyha ebben akarjuk a fényerőt állítani, nem tudhatjuk, hol van az az állás, ahol még éppen, hogy csak adagol. Hogyha ebben próbáljuk állítani, előfordulhat az, hogy a harisnyában elalszik a fény, és az üzemanyag még ugyanúgy elkezd tovább menni, és a végén, hogyha ott hagyjuk a lámpát, mondjuk 5-10 percig, akkor csak azt veszük észre, hogy hoppá, nem világít a lámpánk, és az üzemanyag, tehát az összes petróleum készletünk kifolyt magára a lámpára. Tehát, ha nem akarjuk ezt megkockáztatni, már pedig nem akarjuk, akkor a dolog lényege az, hogy teljesen ki kell nyitni a lámpát. Na most, mivel nappali fény van, így most annyira nem látjuk azt, hogy mennyire fényesen világít. Amúgy elmondanám, gyönyörű szépen világít. Ezt majd éjszakai műszakba fogjuk kipróbálni, és akkor is megmutatom, hogy milyen fénye van. Hát remélem, hogy sikerült ebben segítenem annak a kedves érdeklődőnek, aki a Facebookon érdeklődött, hogy a Denis Péternek, hogy ebben már ő is üzemeltetni tudja majd a lámpáját. Ebben zárom a videót, és hogyha bármi felmerülne a lámpával kapcsolatban, tehát hogyha nem üzemel, akkor várom a kérdéseket. Szervusztok!